Sziasztok! Jó reggelt! Üdvözöllek titeket itt ma a Vlogmas 2-ben, a második Vlogmasban. Nem tudom, hogy hol kezdjem. Ezek a vlogok, ezek ilyen nagyon igaziak lesznek. Nem tudja, a hétvégi vlogok nem lennének igaziak, de a hétvégi vlogokat általában el szoktam tervezni, hogy miket csinálok, hogy csinálom, de ezek csak random vlogok lesznek. De az alatt, hogy igazi, ebbe azt értem, hogy mutatom nektek a jót, a rosszat, az izgalmasat, az unalmasat, és nagyon remélem, hogy tetszeni fog nektek. Hol kezdjem igazából? Tegnap éjjel értem vissza Mexikóból. Az előző vlogmas, amit láttatok, ahogy említettem, az ugye hálaadás előtt készült, és utána elrepültem hálaadás utáni másnap pénteken Mexikóba, és tegnap csütörtök éjjel értem haza, tehát pénteken hajnalban, igazából hajnali 2-kor. És most pedig reggel 10 óra van, és nálunk ugye itt most december 1 van, úgyhogy így logisztikailag így fog mindig fölmenni a videó, hogy egy nappal korábban fölveszem, és nektek másnap posztolom, hiszen az óra eltolódás, az idő eltolódás miatt. Miközben beszélek, gyorsan feldobom magamra az ékszereimet, hiszen ez az első nap, hogy visszajöttem, és hallhatjátok a hangomon, hogy be van dugulva az orrom, ami a repülőn történt hazafele. Már ott kicsit Cancúnban is éreztem, hogy valami nem oké, de a repülőn annyira rossz volt. Bedugult az orrom, nem kaptam levegőt, elkezdett fájni a homlokom, tehát hogy így nem vagyok beteg, de szerintem így kicsit ki vagyok merülve. A repülőút az engem mindig kimerít, úgyhogy leviszi nagyon az immunrendszeremet, és a pszorásziszom nagyon fölmegy, tehát hogy ma reggel fölébredtem az arcomon, nem látjátok, mert van rajtam smink, ezért nem sminkeltem ugye a kamerába. Itt van egy nagy pszorásziszom, itt van pszorásziszom, itt oldalt van pszorásziszom, itt van pszorásziszom, a fülem mögött, a fejbőrömön, itt a hátamon, tehát össze-vissza teri vagyok pszorásziszsal, de nagyjából ez nálam mindig így van az utazásoknál, hogy ha valami változás van, új környezet, meg ilyesmi, akkor mindig kijön rajtam a pszorájszisz, úgyhogy ez el fog múlni egy pár nap alatt, megfelelő étkezéssel, megfelelő krémekkel, és nyugalommal. Mexikó nagyon jó volt. A születésnapomat mentünk ünnepelni, ott voltunk egy hetet, ami nagyon hosszú idő, általában nem szoktam, vagy szoktunk menni ilyen hosszú nyaralásokra, így amikor így Mexikóba megyünk. Általában Mexikó az nekem ilyen pár napos dolog, hogyha Cabo, ami ugye itt van Kalifornia alatt, tehát ilyen 2 órányira repülővel, az általában hétvége, Cancún mondjuk 4 nap, de ott voltunk most egy hetet. És nem is tudom, hogy miért döntöttük amúgy így. Szerintem a barátomnak volt az ötlete. De az utolsó nap, már úgy voltam vele, hogy bár egy nappal előbb hazajöttünk volna, úgyhogy örülök, hogy itt vagyunk, örülök, hogy visszatértünk, és nagyon izgatott vagyok a Vlogmas miatt. Mexikóban, Cancúnban voltunk, a hotelnek az neve, hogy Garza Blanca. Nagyon gyönyörű, most épült 2 éve, és most építenek hozzá még egy ilyen csak, ami felnőtteknek való, tényleg nagyon-nagyon szép, tehát nagyon meg voltam vele elégedve. Az éttermek nagyon jók voltak, a személyzet nagyon jó volt, a szobák gyönyörűek voltak, fenn voltunk a 8. emeleten, és egy ilyen full óceán kilátásunk volt, nagyon jó volt, találkoztam a Nellyvel, ami nagyon jól éreztem magam vele, nem vlogoltam, és az egyik oka az volt, hogy nem vlogoltam, hogy akartam csak hátradőlni ebbe az egy hétbe, és csak élvezni a dolgokat, és nem azon aggódni, hogy na most akkor ezt föl kéne vennem, ezt nem kéne felvennem, mert tudtam, hogy ahogy visszaérünk, vlogmas lesz, és minden nap posztolás, és minden nap vlogolás, nem tudom feltenni magamnak nyilvánvalóan. Ezért voltam vele úgy, hogy nem, akkor most csak pihenés van, és akkor, amikor visszajövünk, akkor teljes gőzzel vlogmas. Ma egy pénteki nap van, és tudjátok, hogy pénteken nekem mindig van pszichológusom. Nem tudom feltenni a karkötőmet. Úgy érzem magam, mint Samantha a Sex és New Yorkba. Nekem péntek reggelente mindig pszichológusom van, viszont nem tudtam elmenni, mert nagyon későn értünk haza, és nagyon fáradt voltam, úgyhogy tegnap este írtam egy üzenetet neki, hogy ez nem fog menni ma, úgyhogy lemondtam. Közben megcsináltam reggel a hajamat, behullámosítottam egy kicsit, megcsináltam a sminkemet, hogy jól érezzem magam, mert hogy mondtam, az orrom be van dugulva, fáradt vagyok, de hogyha összerakom magamat, hogy külsőleg össze vagyok rakva, akkor az belsőleg is kicsit felemel jobban, úgyhogy ezért csináltam. Be kell ugranom az irodába,
Lara ma nincsen, mert Big Bear-be van. A Big Bear az itt van a hegyekbe, fönt, ahol hó van nálunk itt, és ott van egy ilyen kabinba a barátnőivel, úgyhogy ő ma nincsen itt. Úgyhogy én egyedül be fogok menni az irodába, mert el kell intéznem egy pár dolgot, hiszen nem voltam itt az elmúlt egy hétben. Ami amúgy nem olyan szörnyű, mert amúgy is hálaadás volt, szóval minden kicsit lassabban megy, de vannak dolgok, amiket el kell intéznem, úgyhogy azért be kell mennem, ezen kívül el kell mennem fölvenni egy cipőt, mert megrendeltem egy cipőt a YSL-be, és be kell mennem a Rodeo Drive-on fölvenni, mert nem volt a méretembe. És szurkolok, hogy jó legyen a méret, hiszen nem volt nekik semmilyen olyan cipő, amit én akartam abban a méretben, úgyhogy így itt úgy van, hogy vannak ilyen feles méretek is, tehát 8 és feles, 9, 9 és fél, 10, tehát így mennek föl, és nem tudtam, hogy én most akkor 8 és feles vagyok, 9-es vagy 9 és feles, és végül is 9-eset rendeltem, azt hiszem, úgyhogy nagyon remélem, hogy jó, mert egy ilyen kis balerina cipő, aminek a ilyen nagyon hegyes orr, úgyhogy remélem, hogy jó lesz, meglátjuk, úgyhogy oda be fogok ugrani, mert megjött a cipő múlt héten már, de ugye Mexikóban voltam, úgyhogy most bemegyek és felveszem, és ha nem jó, akkor csak visszaküldöm, és rendelnek nekem egy újat, de nagyon remélem, hogy jó lesz, mert nagyon gyönyörű a cipő, és már alig várom, hogy hordjam. Úgyhogy oda be kell ugranunk. Holnap lesz a születésnapi bulim. Ugye nekem a születésnapom november 30-án van, az tegnap volt. Ugye akkor jöttünk vissza Mexikóból. Ma péntek van, és szombaton pedig csinálok egy ilyen házi bulit, csak nagyon közeli barátokkal, közeli barátnőimmel, akik tényleg nagyon közel állnak hozzám, és fontosak nekem, úgyhogy nem lesz egy ilyen nagy buli, csak idejövünk, összejövünk, és perzsakai lesz. De majd beszélek erről holnap, nem akarom lelőni a poént, úgyhogy erről majd holnap beszélünk. Izgatott vagyok nagyon a Vlogmas miatt. Megpróbálok minél több embert belevonni majd, lesznek podcastek, lesznek különböző programok. 13-án utazok Magyarországra, úgyhogy Magyarország is benne lesz mindenképpen. Ott is, amiket csinálok, és megpróbálok tényleg minden nap feltölteni. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok velem, és kezdjük el ezt a Vlogmas 2-t. Amivel kezdjük ma a napot, az az, hogy mivel nem voltam itt egy hétig, felgyűlöm lett egy csomó csomag itt az épületben nekem. Egy csomó mindent kiszállítottak, amiket rendeltem ugye Black Friday alatt, meg mit tudom én, már amikor miért elmentem, már akkor is, de még jött azt hiszem 1, 2, 3, 4, 5 csomag. Úgyhogy azt most gondoltam, hogy így kibontom veletek, mert ez mindig olyan karácsony lenne, amikor rengeteg csomag érkezik. Nem olyan izgalmas, mint amennyire gondoltam. Azt hittem, hogy sokkal izgalmasabb dolgokat rendeltem. Vettem egy-két dolgot a Black Friday alatt a Sephora-ba, viszont elfelejtettem venni a kedvenc pirosítómat, ami a Tarte-nak egy pirosítója, úgyhogy azt megrendeltem, még amikor Mexikóban voltunk, mert elfelejtettem megvenni, és fél áron volt. Általában ez 30 dollár és 15 dollár volt, ez a Tarte-nak a Party, az a neve, Party, ilyen 3A-val, és ez egy ilyen nagyon szép pirosító, nem tudom pontosan, hogy mihez hasonlító, ilyen májva színű. Most is amúgy az van rajtam. És amikor ilyen jó áron van, akkor úgy vagyok vele, hogy miért ne vegyem meg, hiszen úgy is fogom használni, úgy is el fog fogyni. Általában átmegyek rajta pár hónap alatt, és adtak nekem ajándékba ebből a Kerastase, még én nem tudom, hogy hogyan kell mondani a nevét, ez egy ilyen hajmaszk, és én használom az ő hajmaszkjukat, meg sampon, meg balzsamot, meg olajat, meg mindent, de ezt a fajta hajmaszkot még nem próbáltam, úgyhogy tök örülök, hogy küldtek ebből egyet. Ezen kívül a Kourtney Kardashiannek van egy márkája, aminek az a neve, hogy Lemmy, ez egy ilyen szaplement, tehát hogy vitaminok, meg ételkiegészítők, meg mindenféle ilyen dolgokat csinálnak, ugye az ő márkájába, és van ez a Lemmy Deep Bloat, ami azt jelenti, hogy a Deep Bloat, amikor így, a bloat az, amikor föl vagy puffadva, a Deep Bloat, amikor kipuffasztod magad. Amikor a puffadás levigye is. Beszéltem nektek erről, és sokan kérdeztétek amúgy a kommentekben, meg Instagramon is, hogy végül is mi történt ezzel az egész puffadásos dologgal. Elmentem orvoshoz, és kiderült, hogy volt valami gyulladás a hasamba, ez inkább ilyen nőgyógyászati dolog volt, úgyhogy elkezdtem gyógyszert szedni rá, és szerencsére lement. De, mivel én nem eszek glutént, nem eszek tejterméket, de néha-néha, hogyha becsúszik itt-ott egy icipicit is, tehát hogy tényleg ilyen nagyon kicsi mennyiségben, akkor a hasam annyira felpuffad, hogy úgy nézek ki, mintha terhes lennék. Tehát ilyen 4 hónapos terhes. Hogyha eszek rizst, hogyha eszek
valami olyat, amiben van kukorica, tehát akár tortilla chips, ami a kukoricalisztből készül, akkor is felpuffadok. Hogyha eszek különböző zöldséget, amiben nagyon sok rost van, felpuffadok. És egyszerűen ez egy új dolog nálam, lehet, hogy ez a korral jön, most, hogy 31 éves vagyok, nem tudom. Nagyon sok jót hallottam erről, és ez direkt arra van, ez egy amúgy gumicukor, hogyha fel vagy puffadva, akkor levigy a hasodat. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy jó-e. Igazából megnéztem egy csomó videót róla, elolvastam, hogy mik vannak benne, és igazából nincsen benne semmi káros dolog. Az egyetlen dolog, ami nem tetszik, ami benne van, megmondom őszintén, hogy van benne 2 gram hozzáadott cukor, amit nem értem, hogy miért, tehát hogy nulla értelme van, de nyilván azért, hogy jó íze legyen, gondolom, ennek a gumicukornak. Ami amúgy meglepő, mert ugye Kourtney Kardashian-t is, mert nem tudom, hogy néztek a Kardashian-eket, itt Los Angelesben ennek kultúrája van, és én is nézem amúgy a sorozatukat. Ugye Kourtney az, aki minden cukormentes, meg koffeinmentes, meg gluténmentes, meg húsmentes, minden ilyesmi, de ennek ellenére hozzá a cukrot, nem tudom. Szóval azt írják, hogy hogyan kell ezt szedni 2 naponta, nem tudom, hogy reggel egyet, este egyet, úgyhogy én most ezt így fogom csinálni, aztán majd meglátjuk, hogy hogy alakul. Hogyha ki tudom persze nyitni ma még. Ez így néz ki, ez egy gumicukor. Nincs jó íze. Tudok, milyen íze van? Amikor van egy rúzs, ami már ott áll a szekrénybe évek óta, és kinyitod és megszagolod, olyan fura szaga van, ez olyan. De amikor elkezded rágni, akkor jobb lesz. Na, meglátjuk. Ez egy hónapi adag, úgyhogy meglátjuk, hogy lesz-e változás, vagy nem. Itt vagyok veletek, együtt fogjuk szedni, úgyhogy meglátjuk, hogy milyen. Turmeric vitamin, ami kurkuma vitamin, én ezt minden nap szedem. Nagyon jó az emésztésednek, az immunrendszerednek, a bőrödnek, a hajadnak, igazából a kurkumának rengeteg nagyon jó hatása van, úgyhogy én ezt minden nap szedem. Ez egy ilyen, a születésnapomra, a bubira rendeltem, ebből van pohár, meg tányér, meg villa, meg kés, meg kanál, meg minden, mert nem akarom azzal foglalkozni, hogy utána mosogatnom kelljen. Mi a kerevel shower? A zuhanyzóra egy ilyen spray, ami annak a tisztításához van, és ezt igazából a takarítónő mondta, hogy rendeljen meg, mert nagyon egyszerű ezzel megtisztítani a zuhanyzót, és sokkal ilyen csillogósabb lesz a tájon. Nagyon fogtok engem utálni. A csempe, nagyon fényes lesz a csempe, hogyha ezzel tisztítod. Következő és egyben utolsó. Aló. Az alóból Black Friday alatt már vettem egy fekete cicaladrágot és egy szürke sportmegtartót, viszont amikor ott voltam Cancunban, akkor a medence mellett nézegettem az alót és láttam, hogy ez a kettőnek ennek még jobban levitték az árát. Ezek a megtartók általában ilyen 100 és 120 dollár között mozognak, és most le voltak árazva, azt hiszem 25 dollárt fizettem az egyikért és 35-öt a másikért. És jól néz ki. Ez ilyen sima, egyszerű fekete amúgy, de az anyaga miatt tetszett nagyon, tehát én ezt ismerem, mert ez nekem megvan egy másik színben, és a hátulja ilyen keresztezett, nem tudom, hogy látszik-e jól, és én nekem S-es kell. Az alul az kicsi, tehát hogy például, ha más márkába S-es kell, akkor ebből XS-es kell. Tehát, hogy például a nadrágok azok mind XS-esek, pedig nekem nagyobb a fenekem, és mégis XS-es kell, különben lecsúszik. Úgyhogy nekem más márkából M-es kell a melltartóban, viszont tőlük S-es. Szóval ez az egyik. Nagyon izgatott vagyok, ezt fogom felvenni a boxolásra legközelebb, hogyha megyek. És a másik, ami szintén egy fekete sportmelltartó, mert mi más lenne, az pedig egy olyan sportmelltartó, amiből nekem megvan ez az olajzöld színű, biztos, hogy láttátok már a vlogjaimban, és most megvettem a sima, egyszerű feketét is. Viszont ezért csak 35-öt fizettem, úgyhogy nagyon jó áron volt, és ez ilyen cipzáros, és ennek megvan az alja is a zöldből, tehát van ez az olajzöld, és van hozzáillő cicanadrág is, ami ugyanígy cipzáros, és nagyon szeretem, mert nagyon jól tart. Ezzel be is záródik a mai csomagoknak a kibontása. Fölveszem a cipőmet, összepakolom a táskámat, és elindulunk a Rodeo Drive-ra felvenni a cipőmet. A felsőm, ez azt hiszem, hogy Zara, de lehet, hogy Houndem, és nem tudom, vagy Zara, vagy Houndem, de ez egy ilyen nagyon ilyen laza
vára lehúzós pulcsi, és hozzá felvettem ezt a fehér nadrágot, ez a Aricia. A Aricia nincsen Magyarországon, de ez egy ilyen nagyon, a Aricia az ilyen nagyon egyszerű, ilyen basic dolgok vannak ott, én nagyon szeretem munkához, nagyon-nagyon jó. Hozzá felvettem a táskámat, ami Gucci, és a cipőmet, ami pedig Dior, amit már láthattatok. Úgyhogy ez az outfitem, és most elindulunk felvenni végre a cipőt. Itt Beverly Hillsben mindig nagyon nehéz parkolót találni, és nekem van ilyen havi parkoló bérletem az egyik parkolóházban, de gondoltam, hogy inkább itt megpróbálok a Rodeo Drive-on leparkolni, de hát esélytelen, úgyhogy megyek a parkolóházba. So beautiful. Why not? Huh? Yeah, why not? Why not? You wanna be in a TikTok video? No, that's Dior. I like them because they're very short, so they must be very comfortable. They're very cute, right? Csak gondoltam, hogy itt becsekkolok nektek, éppen itt vagyok az irodában. És most az az igazság, hogy eléggé lassú minden így az ünnepek alatt. Nem túl sok minden történik, úgyhogy ilyenkor így hálaadás, és egészen mondjuk január közepéig így a ingatlan piac nagyon-nagyon lassú. Mindenki nyaral, vagy mindenki nyaral, mindenki az ünnepeket tölti valahol. És emiatt a város elég üres, nagyon nem sok ember akar venni ilyenkor házat, eladni házat, költözni esetleg új helyre, úgyhogy igazából nagyon sok mindent tennivaló nincs, csak annyi, hogy felhívjuk a klienseket, beszélgetünk velük, boldog ünnepeket kívánunk, igazából ápoljuk a kapcsolatot, úgyhogy én is éppen ezt csinálom, éppen próbálom felhívni azokat a klienseket, akikkel régen nem beszéltem, és most már 1:45 van délután, úgyhogy nem ettem ma egész nap semmit, de megmondom őszintén, hogy annyi mindent ettem Mexikóba, hogy nem is nagyon kívánok így nagyon enni, úgy érzem, hogy teljesen tele vagyok. Ha valami történik, akkor megfogom a kamerát és mutatom, de most jelenleg csak ilyen unalmas dolgok vannak itt az irodában. Most értem haza ebbe a pillanatba, és annyira el vagyok fáradva, azért, mert egyszerűen nem pihentem eleget, és ki vagyok merülve, az orrom még mindig be van dugulva. Most 4 óra 15 van, szóval 4:45 van, és nem bírtam tovább ott élni az irodába, úgyhogy hazajöttem. És most el fogok költözni, és el kell mennem bevásárolni holnapra. Rájöttem arra, hogy a kaja, ami holnap lesz a születésnapomon, az mind marhahús vagy csirke, és 2 barátnőm, a Lara meg a Camilia, egyikük sem eszik húst, illetve Lara eszik halat, úgyhogy fogok csinálni lazacot, úgyhogy el kell mennem lazacot venni, és a Camilia viszont egyáltalán nem eszik, úgyhogy neki pedig meg fogom csinálni ezt a perzsa paldizsán krémet, amit egyszer mutattam már nektek a videóba. De elmentem felvenni a cipőt, úgyhogy be akartam nektek mutatni, mielőtt átöltözök, és elmegyünk bevásárolni. Szóval mutattam nektek ott a boltban, amikor fölpróbáltam. Szóval bementem ezért a cipőért, és nem volt az én méretemben nekik, úgyhogy ezért meg kellett rendelni, és így most jött meg. Illetve amikor Mexikóban tovakodik meg. Úgyhogy ez egy olyan cipő, amit szerintem rengeteget fogok hordani, mert nagyon ilyen basic, tehát a színei, ez a bézs, vagy ilyen krém színű, ezzel a kis feketével, vagy névi kékkel. Szóval ez egy teljesen lapos talpú, és ilyen hegyes, és itt van a kis logó rajta. És láttátok, hogy ezzel az outfitemmel is tök jól néz ki, de szerintem egyberuhákkal, miniszoknyákkal, ilyesmikkel nagyon-nagyon-nagyon szép lesz, úgyhogy itt van ez az új szerzemény. Úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy mivel egy ilyen nagyon cuki kis dobozba van, ezért be fogom rakni a karácsony falra egy dobozba. Hi baby! Hi! Can I say hi to the vlog? Hello, hello! Szia! You know what I was thinking? I was thinking that I can remove all the boxes from these and just put them under the Christmas tree. That would be nagyon gyönyörű. Nagyon gyönyörű. You're just showing off. I am. You're showing off. What else? Can you say Merry Christmas? Boldog karácsony. Oké, átöltöztem, felvettem. Amúgy tök
tök hideg van kint. Tehát az, hogy eljöttünk Los Angelesből, volt vagy 30 fok, Mexikóba, ahol volt 35 fok, és most visszajöttünk, és ilyen, most itt 12 fok van, így este, vagy már itt késő délután, napközben én 18 fok. Szóval felvettem egy ilyen nagy oversized, hogy mondják ezt, hoodie-t, és alá felvettem ezt az új sportmelltartót. Fekete ag, fekete cicanadrág, és nem volt időm enni semmit, és amúgy sem voltam éhes, úgyhogy most eszek egy-kettő ilyen étcsokiba mártott mandulát, mielőtt elindulunk, vagyis útközben, aztán hazajövünk és vacsorázunk együtt. Right? Look how beautiful the sky is. Do you like it? So beautiful, no? Your butt's more beautiful. Baby! Matchy matchy! Okay. We can have... Which one do you want for tonight? Oh look, this is... Hold on. I wish they had one that's... It is... See, they have these here, see? And I remember we had the extra hot one. Should we get that one? Remember that one was really good. The habanero one? Nézzétek meg, hogy mekkorák ezek a kezemhez képest. Gua, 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 gua. I just love the way they look. Let me see. So this is the one that I have, the other one, and I mix it. No, I think this is miso soup, no? Oh. So it says just add hot water. Oh. But maybe this is it, but let me see. How about some duck sauce? Yeah. Okay, hazaértem, és bentok minden zöldet lettünk. Kezdjük a Trader Joe's-tal. Annyira ki vagyok merülve, hogy nem tudom elmondani. Most már tényleg nagyon fáradt vagyok. Szóval kezdjük. A Trader Joe's-ba vettem 3 adag lazacot. 2 meg fogok csinálni holnap, és egyet pedig ma vacsorára. Ja, és még mindig nem vettem semmit. Ezen kívül vettünk hagymát, zöld hagyma, uborka, szalca, avokádó, jalapeño, fokhagyma, egy lila hagyma. Pavilionban vettem krémesítő, guacamole, ez ilyen szénsavas víz, még több csípős paprika, lime, gyertya a tortára, miso, tacos, és 3 darab padlizsán, ami a, ugye ez a perzsa padlizsán krémhez kell majd, úgyhogy azt el fogjuk készíteni most együtt. Igazából, ha azt a receptet szeretnétek látni, akkor menjetek vissza a videómhoz, amiben elkészítettem. Ezen kívül fönt van a videó az Instagramomon, a TikTokomon is, hogy hogyan készítem el, úgyhogy nem fogok belemenni a részletekbe, mert eléggé fáradt vagyok, és elég késő, úgyhogy csak csinálom és mutatom, hogy miket csinálok. De hogyha szeretnétek az igazi receptet megnézni részletesen, akkor az benne van az előző videóimban, benne van a TikTokon, az Instagramon, úgyhogy meg tudjátok találni. És ezen kívül fogok csinálni ma vacsorára, hiszen még nem vacsoráztunk lazacot, úgyhogy a barátommal együtt fogok vacsorázni, úgyhogy meg fogom csinálni egy ilyen kórai szószba. Azt is láthattátok az előző videómban, vagy az előtti, hogy hogyan készítem el. És hozzá pedig csinálunk egy ilyen jó kis uborka salátát, illetve nem én, hanem azt a barátom fogja elkészíteni. És rakunk vele ilyen csípős paprikát. Wow, kezd el menni a hangom. Ez nem lesz jó így. Ez így egyáltalán nem lesz, ha nézni meg az arcomat is, hogy így annyira el vagyok fáradva. Hú, nem jó az a fény. Át fogom helyezni majd a kamerát egy másik helyre, mert itt a fény nem, úgy, nem túl jó. Szóval, mindent elpakolok, és elkezdjük étteni a vacsorát, és a perzsa padlizsánkrémet. Oké, szerencsére sikerült kitalálnom ezt az egész fény dolgot. Valami el volt állítódva a kamerámon, és ezért volt ilyen nagyon sárgás a fény, de most sokkal jobb. Szóval, ide raktam mindent, hogy mit fogunk csinálni. Ez a lazac. Ki fogok keverni miszót, ezt a koreai kis krémet és szójaszószt, és megy be az airfryerbe. Itt van a saláta, ahhoz kell uborka, zöldhagyma, csípős paprika, zöld és piros, hagyma. És lehet, hogy még rakok be egy pici koriandert is, majd meglátjuk. Só, vas, ennyi.
ez a saláta, és ez pedig a holnapi előétel, ez a perzsakrém, amihez kell padlizsán, hagyma, fokhagyma, ez a kesk, és ezen kívül dió, ilyen meghámozott dió, és szárított mentalevél, fokhagymasó, és egy pici kurkuma, ilyen őrült kurkuma. És kész is van a vacsora, úgyhogy most még mindig sül a padlizsán, a sütőben, úgyhogy addig leülünk és vacsorázunk. Hát ez jó sok sütés volt. Sütés-főzés holnapra, bocsánat, főzés inkább. Úgyhogy most én itt el is köszönök tőletek. Köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben a Vlogmas 2-ben, és találkozunk holnap. Sziasztok!